Azt hiszem, Szentendre rendelkezik azzal a különleges atmoszférával, hogy rengeteg művész gyűlik ide. Egész visszanyúlik a történet 2010 elé. Az Artunió Alapítvány és az Artunió Galéria keresett egy állandó művészeti társaságot, a Forgás Társaság pedig keresett egy állandó kiállítóhelyet. Ez már egészen a 19. század elejétől így volt. Egy csomó kisebb vidéki művésztelepről ide gyűltek az emberek, hogy ezt a várost szemléljék. És a város különböző barokk építészeti elemeit megörökítsék, szimbólummá tegyék, hogy a tetőszerkezetek ívét és a városi architektúra gazdaságát lefessék, vagy valamilyen módon megörökítsék. 2011 év elején gazdasági okok miatt sajnos a fejünk fölül elkerült maga az épület, ami az Artunió Galériának adott helyszínt, és az alkotóműhelynek is, és hál' Istennek a Forgás Társaságból egy nagyon jó barátom kezdett dolgozni az akkor frissen megnyílt Folt kávézóban, amit egy fiatal házaspár ötlet alapján raktak ők össze. Az, hogy ez később fejlődött, hogy Szentendrén belül kis közösségek megtartották ezt a hagyományt, tényleg ennek a varázsnak és ennek a kis közösségi összetartó erőnek köszönhető. Az online tér az mindig nyitva áll mindenki előtt. Bárki reprezentálhatja magát, akár a Facebookon, akár Instagramon, vagy bármilyen művészeti felületen, vagy egy saját weboldalon. Viszont azért a művészetben mindig is fontos volt a valós fizikai térben való megjelenés. És bár Szentendrén elég sok úgymond galériás tér van, vagy adott esetben persze múzeum, valahogy azt tapasztalható az elmúlt években, hogy ezek a művészek ma inkább olyan terekbe szorultak, mint a Folt. Kávézó, galéria, kocsma, kulturális tér, összkulturális terek, szociális terek, ahol a művész nem csak a műveit, hanem önmagát is tudja reprezentálni, akár azáltal a közösség által, ahova becsatlakozott. 2011 tavaszán az egész éves kiáltási anyagunkat már ide tettük át. Folt kávézóban rendszeressé váltak a forgástagoknak a kiállításai. A helynek van egy olyan atmoszférája, amitől én tovább gondolnám a romkocsma feelingnél, vagy annél a lepukkant házat szépen berendezünk, vagy éppen nem. Azzal, hogy a Forgás Társaság ide került, nem csak, hogy egy használati helyet talált itt, hanem egy élőhelyet is, konkrétan ez lett a nappalink. Nagyon sok ember tekinti a Foltot egyébként az otthonának. Tudunk segíteni is, nagyon sokszor van az, hogy jövünk, segítünk, festünk. Én festettem ezt a kanapét, én festettem ki ezt a falat. Más forgástagok építik a pultot, aztán megint mások ide szerveznek különböző programokat. Én javítottam meg ezt az ablakot, én már egyszer aludtam itt, mint pultos, és ezekből adódóan nagyon sok ember otthonának és otthonosnak érzi ezt a teret. Látható például itt a helyen az állandó jelenlétnek a nyomai, a hátsó fal például, az a tanítványaim és a saját munkám, amit most már fel kellene újítani. A bútoroknak a festése, és vannak olyan bútorok, amik saját házból kerültek ki, van olyan bútor, amit saját Forgács Társaság tagunk újított fel és hozott ide, és készített direkt ide. És néha-néha is vannak, mint például tavaly decemberben is volt egy ilyen, amikor úgy nézett ki, hogy a Folt kávézó bezár, és akkor a Forgás Társaság tagjai felkerekedtek és csináltak egy nagy, az elmúlt 12 évnek az anyagát átölelő búcsúkiállítást is. Itt azután hál' Istennek a hely
megmaradt ugyanúgy, ahogy annak idején ezt kitalálták, nem kellett bezárni, és egy szintén nagyon szimpatikus fiatal házaspár ismét felkarolta ezt a helyet, és viszik tovább. Nagyon sok fiatal kortárs művész tud itt bemutatkozni, mert sajnos Szentendrén most jelen pillanatban sem a múzeumok, sem a galériák nem tudják azt a szerepet felvállalni, amit annak idején, és amitől Szentendrét besorolták a festők városává. Tehát, hogy ezt a szerepet nem tudják ellátni, és sajnos a szentendrei képzőművészet kiszorult. De nem is olyan baj ez, mert olyan helyeket tudhat magánynak, mint például a Folt kávézó, ahol tényleg nagyon színvonalas kiállításokat szoktak rendezni. Azt hiszem, a Folt most is egy olyan közösségi tér, ami rendkívül sok művészt egybefog. Talán ennek a különös atmoszférának tudható be.